Most ebben a mai videóban mutatom a setup tourt. Ezt nézzétek. Ez a setupom. Srácok, itt vagyok. Mutatom a setupomat. Hát, bocsánat. Ja, hát ez itt nem tudom mit kell, és itt anyukám ide rakta. Itt a lámpa. Kis mikrofonocska. Hát ezt itt még várjátok rajta. Így. Ezt még így egyre lekapcsoljuk. Itt van maga így az egér. Billentyű. Ott is. Itt vannak ilyen dolgok. Nem érzétek, én csak ott ilyen, hát, mindegy, most már. A tévét még a mese, amit a testvérem néz, aki most itt van, csak ti most nem látjátok. Most itt van a lényeg, na ezt nézzétek. Fel kell emeljem. És addig ezt mutatom. 3, 2, 1. Hát srácok, egy picit még kevés az a feliratkozás. Nyomássátok meg, és legyen meg a 140. 140? Melyek majd van ez a gölgetű szor. Úgy. És katszok raktam fel új videókat. Raktam fel egy ilyen Ronaldosot, ja. Raktam fel egy ilyen videót is. Jaj, baszol. Picit is szar szokott lenni, nekem is szokott szarakadni a YouTube. Srácok, hogyha nektek is szokott szarakadni a YouTube, akkor írjátok meg kommentbe. Hogy a rákos tetves. Látjátok? Ott van. Lájkok. Nézzétek meg egy like. 24. 7 komment. Hé, bassz meg. Megadtam a Roblox magam. Ez a 2 ember az itt köcsög volt velem amúgy. Már visszanézem ott az elejéről is. És senki sem volt velem köcsög. Ez az egy. Szerintetek rossz videós vagyok-e? Nem vagy rossz videós? És igen rossz vagy. Valamelyik ők, csak 2 darab ember írta azt, hogy rossz videós vagyok. Látjátok? Nézzünk egy pici Huntert is. Az belefér, vagy Huntert. Feje Hunter. Hú, de rosszul vagyok. Azt, de rosszul vagyok. Álltok, srácok. Egy
Hoppit is. Akkor el fognak bújni a nézőink különböző Riders pályákon, és aki a legügyesebben rejtőzködik és nem találom meg, az tovább lép egy döntő lobbiba, ahol a legügyesebb bújóskázó játékos 5000 robuxot és egy aláírt isteni finom hántödös Tutti fog nyerni. De persze nem csak 100 nézőt, hanem videósokat is meghívtam, itt lesz velem például a Dance 30 is. Jó srácok, szevasztok, hát természetesen én fogom nyerni, ugyanis én is megnyerhetem az 5000 robuxot, és hát természetesen meg is fogom. Hát az biztos, hogy nem. Viszont Dance 30 csak az utolsó körben lesz, az első körben nem lesz más a híres videósunk, aki megpróbál majd tovább jutni, és akár a robuxért küzdeni. Mint Noel, ahogy látjátok, itt ugrál mellettem a Pali, ott rohangál össze-vissza a csávó. Noel biztos nagyon vakon lesz, szerintem őt fogom először megtalálni. Jövök, játszok, nyerek! Elbújok egy nagyon jó helyre, és természetesen engem nem fognak megtalálni. Let's go! Érkeznek is a nézők, ahogy látjátok, oda mennek bizony, akik el fognak bújni, és én pedig itt egyedül vagyok a kereső, csak én lőhetek, ugye, akit megtalálok, lelövöm, nekik pedig fél percük lesz, hogy elbújjanak, aztán indulok és lecsapok rájuk. Na és a stúdió pálya lett. Na, itt is még a körben, nyilván én kiválasztok olyan fegyvereket, amiknek nem annyira tud elfogyni az ammója, meg kés, amivel ugye akármennyit tudom használni, és hát mit tudom én, mint lejjel egy medkét, ha esetleg valaki mégiscsak meglő, bár ez ugye nem szabad. És most csak a falat nézem, 30 másodperc, hogy elbújjatok. Kíváncsi leszek amúgy, hogy valaki olyan jól elbújik, hogy tényleg meg se látjuk. Hova bújjak, nem lehet elbújni, ember. Jaj, hogy ne találjon meg engem az ember. És akkor 3, 2, 1, és indulok is! Nézzük, srácok, valaki egyből ide bebújt, mi a francom, hogy nem egy rossz búvóhely, csak egy instant itt van konkrétan 1 centiméterre tőlem. Valaki meg itt van, oké, szevasz tesóm, hát mi a franc, egymásba bújtok, itt még van még valaki, nem hiszem el. 3-an ide bújtak instant a kezdőhelyre, hát ez nem volt a legokosabb dolog, valaki ide a falhoz, hát nem tudom, mondjuk azt hogy gondolta, hogy itt nem fogom észrevenni, de hát akkor ő is megvan, oké, na nézzük akkor itt a másik, ott valaki ott bújik bent, hát ez még annyira azért nem mondanám, hogy erős búvóhely volt, de azért ő is megvan. Hol van? Aha, jó, ott volt, láttam, hogy ott lövöldözött. Amíg keresem a többieket, srácok, addig mindenképp nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, ha esetleg máskor ti is akartok ilyen videókban szerepelni. Most itt vagyunk a nyári táborunkban, de a Discord szerveren is szoktunk ilyen videókat fölvenni, szóval a leírásban ott a link, lépjetek be mindenképpen a Hunter Gang Discord szerverre. Benz 30, Noel és én is ott szoktunk videózni. Amúgy Noelt még szerintem nem találtam meg, szóval kíváncsi vagyok, hogy vajon ő lesz a legügyesebb. Addig keresem őket, amíg maximum 3 ember marad, 3-an már bejuthatnak simán a döntőbe. De nézzük meg, akkor oké, itt még van valaki, ott még nagyon a sarokban, ott még valaki van, oké. Nagyon remélem, én nem akarom lelőni semmiképpen, de nagyon remélem, hogy nem fog ide jönni. Oké, a késen szétszedem őket, mindenki pajzsal beállt a sarokba, 5-en beálltak ugyanabban a sarokba. Hát nem tudom, hogy mit gondoltak, srácok, hogy nem fogom őket észrevenni, az a baj, hogyha egy valakit hogy észreveszik, akkor már mindannyian megszívják. Itt is valaki megpróbált begugolni oda alá, de hát ez annyira nem jött össze. Oké, hát egyelőre azért, akik ilyen egyértelmű helyen voltak, azokat elég szépen megtaláltuk, ott fönt is látok valakit, ott az már nem olyan rossz kis búvóhely, de hát azért olyan nagy esélyen nem volt a Palinak, hogy elmeneküljön. Oké, ez már itt a pálya széle, hogyha minden igaz. Igen, a többi körben egyébként más pályák is lesznek, ugye 3 lobby lesz. Itt van, az a baj, itt van. Úgyhogy kíváncsi leszek, hogy még durvább pályákon, ahol még jobb rejtek helyek vannak, hova fognak tudni majd bújni a srácok. Itt bent is van valaki. Hát itt azért nagyon-nagyon egy helyre bújtok, azért ez nem egy annyira nagyon nagy pálya, de itt már ugye voltam, ezeket már megtaláltam, vagy de föntre feljövök, mert innen talán kicsit többet látok, ahol ott is van valaki, már egyből látom szemben. Most kéne átmenjek amúgy oda. Jó. Átjöttem ide. GG, Tutti Juice, na ő megnyerette volna a finom. Na, srácok, vége is lett ennek a kis videónak. El is akarok tőletek köszönni. Sziasztok!